Sziasztok tudományrajongók, üdvözlünk mindenkit a természet csodálatos világában. Ma a biológiai kártevőírtás lenyűgöző világába merülünk, ahol a természet apró őrzői segítenek nekünk. Arról van szó, hogy a természet saját eszközeit használjuk a bosszantó kártevők kordában tartására, anélkül, hogy káros vegyszereket használnánk. Ahelyett, hogy kizárólag kémiai növényvédő szerekre támaszkodnánk, segítségül hívhatjuk a hasznos rovarokat, mikrobákat, sőt, még a növényeket is. Ez a módszer fenntarthatóbb és környezetbarátabb. Ez a megközelítés az okosabb, nem pedig a keményebb munkáról szól. A természetes kártevőírtás hatékony és kíméletes. Így megvédhetjük növényeinket és kertjeinket, miközben minimalizáljuk a környezetre és a hasznos rovarokra, például a beporzókra gyakorolt káros hatásokat. A méhek és más beporzók különösen fontosak az ökoszisztémánk számára, ráadásul lenyűgöző bepillantást nyerhetünk a természet összekapcsolódásába. Minden élőlény szerepet játszik ebben a bonyolult hálózatban, szóval csatoljátok be a biztonsági öveket, miközben felfedezzük a mikrobiális kártevőírtás és a rovarpatológia elképesztő világát. Ez egy izgalmas utazás lesz, készüljetek fel a baktériumokkal, vírusokkal és gombákkal való találkozásra, amelyek a kártevők ellen harcolnak és segítik a gazdákat az egészséges élelmiszerek termesztésében. Ezek az apró harcosok nélkülözhetetlenek a fenntartható mezőgazdaságban. Kezdjük az apró, de annál erősebb baktériumokkal. Ezek a mikroszkopikus organizmusok hihetetlen képességekkel rendelkeznek. Hiszitek vagy sem, bizonyos baktériumtípusok erőteljes szövetségesek lehetnek a kártevők elleni küzdelemben. Ezek a baktériumok természetes módon segítenek a növények védelmében. Ezeket a hasznos baktériumokat rovarpatogén baktériumoknak nevezzük, ami alapvetően azt jelenti, hogy megbetegíthetik a rovarokat. Ez a tulajdonságuk teszi őket különösen értékessé a mezőgazdaságban. Az egyik legismertebb példa a Bacillus thuringiensis, vagy röviden BT. Ez a baktérium világszerte elterjedt és széles körben használt. Ez a baktérium egy speciális toxint termel, amely ártalmatlan az emberekre és más állatokra, de halálos bizonyos rovarlárvákra. A toxin célzottan hat, így nem károsítja a környezetet. Amikor ezek a lárvák lenyelik a BT-t, az felborítja az emésztőrendszerüket, ami miatt abbahagyják az evést, és végül elpusztulnak. Ez a folyamat gyors és hatékony. A gazdák és kertészek BT alapú termékeket használnak, különféle kártevők, például hernyók, bogarak és szúnyogok elleni védekezésre. Ezek a termékek könnyen alkalmazhatók és rendkívül hatékonyak. Ez egy biztonságos és hatékony módja a növények védelmének, anélkül, hogy durva vegyszerekhez kellene folyamodni. A BT használata hozzájárul a fenntartható mezőgazdasághoz és a környezet védelméhez. Következnek a vírusok, de csak úgy, mint a baktériumok, egyes vírusok is kifejezetten a rovarok megtámadására fejlődtek, és ezek a vírusok, amelyeket rovarpatogén vírusoknak nevezünk, számos kártevőt képesek megfertőzni és elpusztítani. Egy példa erre a baculovírus, ezeket a vírusokat gyakran használják biopeszticidként, mert nagyon specifikusak bizonyos rovarfajokra. Ez azt jelenti, hogy nem károsítják a hasznos rovarokat vagy más élőlényeket. Amikor egy fogékony rovar lenyel egy baculovírust, a vírus szaporodik a testében, végül elpusztítva azt. Az elpusztult rovar ezután több vírusrészecskét bocsát ki a környezetbe, potenciálisan megfertőzve más kártevőket. Most pedig beszéljünk a gombákról. Míg egyes gombák betegségeket okozhatnak növényekben és állatokban, mások értékes szövetségesek a kártevőírtásban. Ezek a hasznos gombák, amelyeket rovarpatogén gombáknak nevezünk, megfertőzik és elpusztítják a rovarokat. Az egyik leggyakoribb rovarpatogén gomba a Beauveria bassiana. Ez a gomba spórákat termel, amelyek behatolhatnak a rovar külső vázába. Miután bejutott, a gomba növekszik és szaporodik, végül elpusztítva a rovart. A rovarpatogén gombákat számos kártevő, például levéltetvek, molytetvek és szöcskék elleni védekezésre használják. Gyakran alkalmazzák biopeszticidként akár üvegházakban,
akár szabad földeken. 5. rész. Ragadozó bajnokok rovarok, amelyek kártevőkkel harcolnak, most pedig a mikroszkopikus világból a rovarok világába lépünk, amelyek más rovarokat esznek. Ezek a ragadozó rovarok olyanok, mint apró szuperhősök, akik kertjeinkben és terményeinkben járőröznek, hogy felfalják a kártevőket. Az egyik legismertebb ragadozó rovar a katicabogár. Ezek a színes bogarak falánk ragadozói a levéltetveknek, pajzstetveknek és más puhatestű kártevőknek. Egyetlen katicabogár élete során több ezer levéltetvet is megehet. Más hasznos ragadozó rovarok közé tartoznak a fátyolkák, az imádkozó sáskák és a ragadozó atkák. Azzal, hogy ezeket a hasznos rovarokat vonzzuk a kertjeinkbe, természetes egyensúlyt hozhatunk létre, amely segít kordában tartani a kártevő populációkat. 6. rész. Esettanulmányok, sikeres biokontroll. Most, hogy megismertünk néhányat a biokontroll sztárjai közül, nézzünk meg néhány valós példát arra, hogyan használják ezeket a módszereket a növények és a környezet védelmére. Az egyik sikertörténet a Manioka lisztbogárról szól, egy invazív kártevőről, amely veszélyeztette a manióka termesztést Afrikában. A tudósok bevezettek egy parazita darazsat, amely kifejezetten ezt a lisztbogarat célozza meg. A darázsa petéit a lisztbogárba rakja, és a darázslárvák ezután a kártevővel táplálkoznak és elpusztítják azt. Egy másik példa a rovarpatogén fonálférgek használata a gombaszúnyogok elleni védekezésre üvegházakban. Ezek a mikroszkopikus férgek megfertőzik és elpusztítják a szúnyogokat, csökkentve populációjukat és védve a növényeket. A 7. rész. Üvegházak, mint csataméterek biokontroll működés közben. Az üvegházak olyanok, mint a kontrollált környezetek a növények termesztéséhez, de a kártevők tenyészhelyei is lehetnek. Ezért különösen fontos a biokontroll ezekben a környezetekben. Azzal, hogy hasznos rovarokat és mikrobákat juttatnak be az üvegházakba, a termelők egy önfenntartó ökoszisztémát hozhatnak létre, amely segít kordában tartani a kártevő populációkat. Például a ragadozó atkák kibocsátása segíthet a takácsatkák elleni védekezésben, míg a parazita darazsak bevezetése segíthet a molytetvek és levéltetvek kezelésében. A biokontroll módszerek alkalmazásával az üvegházi termelők csökkenthetik a kémiai növényvédő szerekre való támaszkodásukat, biztonságosabb és egészségesebb környezetet teremtve mind a növények, mind az emberek számára. 8. rész. Növények a mentőakcióban, botanikai rovarírtók. A növények nem csak védtelen áldozatok a kártevők elleni küzdelemben, valójában egyes növények olyan természetes vegyületeket termelnek, amelyek rovarírtóként használhatók. Ezeket a botanikai rovarírtókat növényekből nyerik, és környezetbarátabb alternatívát kínálnak a szintetikus peszticidekkel szemben. Egy példa erre a neemolaj, amelyet a neemfa magjaiból vonnak ki. A neemolaj azadiraktin tartalmaz, egy olyan vegyületet, amely megzavarja a rovarok növekedését és fejlődését. Számos kártevő, például levéltetvek, molytetvek és lisztbogarak elleni védekezésre használható. Egy másik botanikai rovarírtó a piretrum, amelyet a krizantém virágaiból vonnak ki. A piretrum piretrineket tartalmaz olyan vegyületeket, amelyek gyorsan hatnak a rovarokra, bénulást és halált okozva. 9. rész. Rovarnövekedés, szabályozók, a kártevők életciklusának megszakítása. Végül, de nem utolsó sorban beszéljünk a rovarnövekedés szabályozókról, vagy EGR-ekről. Ezek az anyagok különleges szerepet játszanak a kártevők elleni védekezésben. Ezek az anyagok úgy működnek, hogy beavatkoznak a rovarok normál növekedésébe és fejlődésébe. Az IGR-ek különböző módon hatnak a rovarokra, megakadályozva őket abban, hogy elérjék a felnőtt kort. Gyakran szelektívebbek, mint a hagyományos rovarírtók, és értékes eszközök lehetnek az integrált kártevőírtási programokban. Az IGR-ek használata csökkentheti a környezeti terhelést is. Az egyik típusú IGR gátolja a kitin szintézisét, amely a rovarok külső vázának egyik összetevője. Kitin nélkül a rovarok nem tudnak megfelelően vedleni.
Kitin nélkül a rovarok nem tudnak megfelelően vedleni, és végül elpusztulnak. Ez a módszer hatékonyan csökkenti a kártevők számát. Egy másik típusú IGR utánozza vagy blokkolja a rovar hormonokat, megzavarva fejlődésüket és szaporodásukat. Ez a módszer különösen hatékony a gyorsan szaporodó kártevők ellen. Az IGR-eket gyakran használják olyan kártevők elleni védekezésre, amelyeknek több életciklusuk van, például szúnyogok, bolhák és csótányok. Ezek a kártevők különösen nehezen írthatók ki hagyományos módszerekkel. Azáltal, hogy megszakítják életciklusukat, az IGR-ek segíthetnek csökkenteni a kártevő populációkat az idő múlásával. Ez a hosszú távú megközelítés fenntarthatóbb és környezetbarátabb megoldást kínál.